Köszöntöm az Universitas Televízió minden kedves nézőjét. A Bölcsészettudományi Karon kihirdették az Erasmus pályázat végeredményét. A sikeres pályázók a csereprogram révén fél évet tölthetnek el egy külföldi egyetemen. Az Európai Unió felsőoktatása és oktatása foglalkozó programjáról van szó, amely az óvodáskorúaktól kezdve egészen felsőoktatással bezárólag minden képzési folyamattal foglalkozik. A tanszéki nemzetközi kapcsolatoknak az ápolása az alapja mindennek, ugyanis kétoldalú szerződéseket kell kötni ahhoz, hogy egy intézményi szerződés létrejöhessen. A finanszírozás Brüsszelen keresztül történik, miután jóváhagyják az intézményi szerződéseket. 97-ben kezdtük szervezni a csereprogramokat. Úgy tudom, hogy valamennyi kar bent van már ezekben a programokban. A legnagyobb volumenű természetesen a bölcsészettudományi karé. Mely városhova jutottak el eddig a bölcsészkar hallgatói? Nagyon sok helyre jutottak. Az angol tanszékre föl tudnék sorolni Kapásból hármat, Exeter, Stirlinget és Osnabrücköt, a franciák közül Cannes, Avignon, Párizs és Strasbourg a legismertebb hely, Németországból Köln és Frankfurt. Frankfurtba Erasmus ösztöndíjjal kerültem. Az itteni kommunikációs tanszék és a Frankfurt Oderi kommunikációs tanszéknek volt egy közös Erasmus pályázata, amelyet megnyertem. Magán az egyetemen három kar van, jogi kar, a közgazdaságtudományi kar és a bölcsészkar, és a három karon tanuló diákoknak is kötelező mind a három tudományterületre behallgatni. Hogyan tudod összefoglalni az egyetemen kívüli tapasztalataidat? Nagyon-nagyon jó volt, tehát erre csak azt mondhatom, hogy remek. Rendeztünk magyar bulit 200 palacsintával, mindenkit megleptünk, és szóval nagyon-nagyon jól sikerült. Két éve jártam először Magyarországon. Amikor egy barátnőmtől hallottam, hogy lehet itt tanulni, úgy gondoltam, én is kipróbálom az Erasmuson keresztül. Bevallom, hogy ezelőtt nem hallottam Pécsről, de amikor az otthoni barátaimnak mondtam, hogy idejövök, ők nagyon lelkesek voltak. A francia intézeten keresztül jöttem. Az itteni francia programok máshogy épülnek fel, mint nálunk Bécsben. Különösen az itteni nagyon jól kiépített frankofon program tetszik, amely nálunk sajnos nem létezik. A kollégium élet olyan, mint nálunk Bécsben. Rengeteg buli. Pécsi egyetemisták legközelebb szeptemberben utaznak az Erasmus program keretein belül. A következő percekben a magyarországi kortárs romai irodalomé lesz a szó, a szerzői szerepvállalás és az identitás fogalmai felől közelítve. Főállásban egyszerű magyar tanár vagyok, egyszer a középiskolában, innen jó 200 kilométerre. Egyébként mindenféle ilyen próbálkozásom van természetesen egyfelől ezen a területen, tehát a cigány irodalom területén próbálok publikálni, másfelől szép irodalmi publikációim is vannak, jelennek meg. Oldosi Józseffel, aki egyébként egy cigány szerző, ő írta többek között a Kányák című regényt is, talán innen a legismertebb, hiszen ez volt a 79-ben, ha jól emlékszem, a legjobb első regénydíját megnyerő szöveg. Oldosi Józseffel találkoztam Szombathelyen, és a vele való beszélgetések voltak azok, amik tulajdonképpen ilyen első lökést adtak abban az irányban, hogy ezzel az irodalommal foglalkozzam. 70-es évek elején jelentkezett, nagyjából két szerzőhöz lehet kötni ezt az irodalmat, Bari Károlyhoz a lírikusok közül, és tulajdonképpen Lakatos Mennyhérthez a prózaírók közül. Olyan a 70-es évek elejétől, közepétől induló irodalom ez. Azt gondolom, hogy a magyar irodalom közegében létezik a cigány irodalom, egy sajátságos beszédmóddal és sajátságos tematikával. Ez az talán, ami alapvetően megkülönbözteti az aktuális vagy a ma létező magyar irodalomtól. Ezt az irodalmat indító szerzőkről lehetne szó, köztük tehát Bari Károlyról és Lakatos Mennyhértről. Aztán igazából a 90-es évek szerzői azok, akik azt gondolom, hogy egyre erőteljesebben az irodalomnak, a magyar irodalomnak az érvényes közegébe lépnek. Ezek közül Balogh Attilát és Jónás Tamást említeném hangsúlyosan. Emlékezni kezdtem a kínzó fürdetésekre. Emlékeztem a büntetésekre, a kukoricára térdelésekre, a gonoszkodásra, az erőszakos nőéhes fiúkra,
a hűtlen Marira, meggyötört anyura. Apura, hogy amikor hazajött a börtönből, két marokkal szórta a pénzt, nekünk, gyerekeknek, és átölelte anyut. Emlékeztem a hosszú manókás sapkára, amiben szégyeltem járni. Emlékeztem a csernei sinkázások örömeire, a drága Szofi két szép szemére, a csúfolódásokra, hogy cigány vagyok. Ezekben a szövegekben mindenképpen jelen van folyamatosan a szerző. Tehát ameddig azt látjuk, hogy a mai magyar irodalomban, vagy egyáltalán az európai, vagy nyugati tender az, hogy egyre erőteljesebben a személytelenség hangsúlyozódik, tehát mintegy a szerzők, hát zanzásítva és egyszerűen kivonulnak a szövegekből, és abszolút teret engednek a befogadónak voltaképpen. Mindezt az intertextuális közeggel és más egyébben megteszik. Addig az látható, hogy ezekben a szövegekben abszolút módon áthallatszik a szerzői identitás, vagy a szerzői szerepvállalás. Ez a szerzői szerepvállalás pedig nagyjából úgy volna körülírható, hogy minden esetben hangsúlyozzák a saját származásukat, nemzetiségüket, tehát ez a cigányság és a cigány közösség felvállalása az a legfőbb szólam, amely ezekben a szövegekben jelen van. A prózai szövegeknek a központi hősei vagy figurái tulajdonképpen annyiban összetettebbek, amennyiben cselekményben ágyazottan vannak jelen, de mindegyiknél, és lírai és epikus szereplőket is értve ez alatt, mindegyiknél hangsúlyozódik valamiféle vátesség, valamiféle megváltási kísérlet, a megváltás maga. Holdosi József szövegeiben a szereplők tulajdonképp mindegyik szereplő ugyanarra a cselekmény sorra játszik rá. Ez nem más, mint valamiféle megváltási kísérlete a közösségnek, és ennek a megváltási kísérletnek általában az elbukását követhetjük nyomon a szövegekben. Jellemzően nem cigány közösséget céloznak meg a szövegek. Egyfelől indítatásukban. Ugyanis ez a tanítás, amely ezekben a szövegben tényleg erőteljes, tehát ez a didaktikus jelleg, ez a vátességnek nyilvánvalóan egyik argumentuma lenne, arról van szó, hogy ezek a szövegek jellemzően a pluralis kettes vagy a singularis kettes megszólításokban a megszólítottként a nem cigány közösségtől követelnek, várnak befogadást vagy befogadói gesztust. Tehát ilyen szempontból azt mondom, inkább a nem cigány, mint a cigány közösséget szólítják meg ezek a szövegek. Ugyanakkor nyilvánvalóan a cigány közösség felé is jelölődnek ezek a szövegek, sokkal inkább azzal a hanggal, hogy felvállallak benneteket. Mintha látnám is magam előtt anyu és apu nagyra nőtt alakját. Ahogy beszélgetnek, veszekednek, mosolyognak valami szimbolikusan értelmezendő és bizony rossz szekérre ülve. Mögöttük mi, a gyerekek, és én nagy, sötét szemekkel, komoly arccal ebből a forgatagból ma itt törpe magamra nézek. Nem folynak a szememből könnyek, de folynak máshol más cigányidők. Minden tanár álma, hogy az általa vezetett kurzus nem újjék el nyomtalanul. Tarnai László egyetemi docens és tanítványai évek óta szolgálják a várost kulturális programjaikkal. Programok. Sokszor nem kis dilemmát okoz, hogy a terjedelmes kínálatból kiválasszuk a legmegfelelőbbet. Olyat, amely előre láthatóan nem csupán feledhető időmulatás. A Laterna Magika Egyesület 3 éve foglalkozik programszervezéssel. Céljuk a tartalmas szórakoztatás és az 5 érzék szolgálata. Egy 3-as célkitűzést fogalmaztunk meg az alakuló ülésen, az oktatás, a ismeretterjesztés és a tudományos munka. Ez volt a 3-as célkitűzés. Az egész egy egyetemi kurzusból indult ki tulajdonképpen. Tarnai László tartott évekkel ezelőtt filmes tárgyú kurzusokat, filmesztétikával foglalkoztunk, filmelmélettel, és egy kis filmtörténettel is. 200-300 évvel ezelőtt kezdődött az érzékeknek az úgynevezett szétagolódása, aminek révén létrejöttek a ma ismert művészetek, a 7 szabad művészet, hogyha tetszik a film, mint 7. szabad művészet is, hogy ezt próbálja meg valahogy reintegrálni, valahogy újra összefogni. A Laterna Magika Egyesület az nem csak a filmmel foglalkozik, hanem egyesület az 5 érzékhez is.
egy összművészeti ideológiát képvisel. A 70-es években volt Magyarországon egy próbálkozás erre, hogy a különböző avantgárd művészeteket összehozni, és ez általában a Kassák zenei klub nevéhez fűződött. Latinamaika latin nyelven azt jelenti, hogy csodálatos doboz. Régen tulajdonképpen ez jelentette a film készítésnek az ősét. Na most létezett a 20-as években egy csoport Prágában, amely hasonló jellegű tevékenységet folytatott, mint a mi egyesületünk. Márkus Áron kollégám, aki szintén alapító tag, ötlete alapján lett Laternamaika a neve az egyesületünknek. Mivel a film amúgy is egy eléggé összművészeti jelenség, hogyha tetszik, tehát nem csak képileg hat, hanem másképpen is. Ez az a művészeti ág, ami meg tudja mozgatni az embereket. Most így az ezredforduló környékén egyre többen vallják azt, hogy összművészeti alkotások születnek, és ezeket nem lehet semmilyen műfajba bekategorizálni. Ez főleg külföldön most már eléggé bevett szokás. Mondjuk az embernek eszébe az Avignoni Színházi Fesztivál, ahol a videótechnikától kezdve minden zenét, különböző afrikai hangszereket használnak egyetlen előadáson belül, úgyhogy valami ilyesmire gondoltunk akkor, hogy ezt mikor lehet megvalósítani és hogyan, hát ez kérdés. Persze egy filmklub során ezt nem nagyon lehet megvalósítani, legfeljebb úgy, hogy amikor a beszélgetések zajlanak, akkor az ember próbál hivatkozni. A második magyar film hét a Laterna Magika Egyesület szervezésében valósult meg idén tavasszal. 5 nap alatt közel 40 film került bemutatásra. Nagyon nagy vállalkozás, és nehéz róla beszélni, mert igazából nem tudjuk, hogy sikeres vagy nem sikeres, mint hogy ezt mindig is nagyon nehéz megítélni, de ebben az esetben különösen nehéz, mert a fő célkitűzésünk az mégiscsak az volt, hogy kritikusokat a filmre, gondolkodókat, közönséget és alkotókat valahogy összehozzuk. Na most ez egy második próbálkozása már kiderült, hogy nagyon, nagyon nehéz, mert az alkotók ugyan szeretik a közönséget, de sokszor túl ironikusak hozzá, de a kritikusokat végképp nem szeretik, és fordítva is igaz. Szóval nagyon nehéz nyitottá tenni embereket, akik amúgy nem nyitottak. Nagyszabású programokat szervezünk most már, ami nem csak szellemi képességeket igényel a programok kitalálása, kieszelése terén, hanem szervezői készségeket is. Reméljük, hogy egy-két éven belül mi is el tudunk jutni egy olyan szintre, hogy tényleg el tudjuk azokat a filmeket hozni, amiket szeretnénk. Így sokszor nem mindig az álmaink valósulnak meg, csak a fél álmaink. Egyetemünk női kórusa az elmúlt 20 évben számos jelentős európai versenyen vett részt kiemelkedő sikerrel. Az együttes híre már a Távol-Keletre is eljutott, így idén júniusban Japánban vendégszerepelnek. A Janus Pannonius Tudományegyetem női kara az utóbbi 15 évben bejárta egész Európát. Első komoly sikerüket 1978-ban a franciaországi Tourban érték el, ahonnan első díjjal tértek haza. Teljesítményüket 2 év múlva a BBC Kórus Fesztiválján ismételték meg, ahol szintén elsők lettek. Az együttes kiemelkedően legnagyobb sikerét 1986-ban érte el az Arezzói versenyen, ahol 4 kategóriában értek el világra szóló eredményeket. Itt 2 első díjjal, 2 külön díjjal és a nagy díjjal jutalmazták őket. 2 évvel később a Trentói karnagy versenyen, amelyre Európa első 12 karnagya kapott meghívást, Jobbágy Valér bizonyult a legjobbnak. 1994-ben a 78-as sikerek helyszínére Tourba térhetett vissza az énekkar, ahol a Francia Akadémia külön díját nyerte meg.
1996-ban a belgiumi Maas Mechelenbe kapott meghívást a kórus. Az első helyezés mellett a külön díjat is ők hozták el. A két évvel későbbi római fesztiválon olyan kiemelkedő teljesítményt értek el, hogy a kategória győzelmek mellett a verseny nagy díját is megkapták. A zsűri szerint az előadásuk a tökéletesség határait súrolta. Idén júniusra az egyetem női kara a legjobb európai kórus jogán meghívást kapott Japánba. Az egyetem női karát a mai formájában 78 óta vezetem. Előtte már működött, Dobák Pál tanár úr kolléga, karnagy kolléga irányította. Többnyire a művészeti karzenei tanszékének a hallgatói vesznek részt benne, az ő számukra ez a stúdium kötelező, de vannak különösen a BTK-ról vendéghallgatók, akik bejárnak és részt vesznek a munkában. Valamint általában a külföldi utakra, versenyekre, fesztiválokra beszállnak a tanszék korábbi hallgatói. A kórus igen nagy reneszánsz repertoárral rendelkezik. Bátran merem mondani, hogy az országon belül, de talán Európán belül is a legszélesebb 16. századi repertoárt műveli az együttes. Többnyire olyan darabokat énekelünk, amit az ember vagy egyáltalán nem hall a nemzetközi mezőnyben, vagy csak teljesen elvétve. A másik hát profilja az együttesnek az, hogy elég jelentős 20. századi repertoárral rendelkezik. Érdekességként mindenképpen a francia repertoárt említeném, ami szintén egy olyan része az európai kórus kultúrának, amit sajnos még Franciaországban sem művelnek igazán. Mindennapi életet én elkezdem hétfőn reggel ezzel a hetemet, és vasárnap délután befejezem vele, úgyhogy egy életformát jelent annak a számára, aki nap-nap után szinte reggeltől estig tanítja, gyakorolja, foglalkozik vele, vagy a próbán, vagy a tanteremben, vagy a könyvtárban. Ezt tényleg nagyon komolyan mondom, és komolyan gondolom, hogy ez egy életforma. Az egyetemtől most az elmúlt időszakban, az elmúlt egy-két évben nagyobb támogatást kapunk, mint a korábbiakban. A korábbiakban ez nem volt ennyire kiemelt, bár meggyőződésem, hogy az együttes 1978 óta szinte azonos színvonalon produkál. Sajnos a várostól semmiféle támogatást nem kaptunk, sőt kifejezetten elutasítanak mindenfajta segítséget, annak ellenére, hogy bárhol Európában jártunk, azért a Pécsvárosnak a nevét magunkkal visszük, és ezt az együttest Európában úgy ismerik, mint a Pécsi Egyetemnek a kórusát, és nem csak úgy, mint a Janus Pannonius Tudományegyetem kórusát. Különböző hát pécsi sajtó és elektronikus orgánumok nem igazán foglalkoznak a külföldi útjainkkal. Lehet, hogy ez részben a mi hibánk is. Tény az, hogy többször előfordult, hogy egy-egy külföldi fesztivál verseny eredményéről történő beszámolónk a fiókban maradt, és ez már nem rajtunk múlott. Úgy érzem, hogy egy
ilyen státuszú együttesnek a támogatása méltán fölkelthetné a város vezetésének a figyelmét. Nagyon magasan van nálam mérce, tehát egy maximalista tulajdonképpen. Ő nem elégszik meg fél megoldásokkal, meg ilyen áthidaló dolgokkal, hanem azt tartja mind a kurus munkáról, mind a karvezetés órákon, mert volt szerencsém hozzájárni karvezetés órákra, hogyha az ember csinál valamit, akkor próbálja meg azt a lehető legjobban, és az adott darabból, az adott műveiből a lehető legtöbbet kihozni. Az életem legszebb, most már lassan 10 éve kötődik a kórushoz, mert Európában az ember kiér egy kórusversenyen, kilép a polondra a női karral, és az első, általában már hírből ismernek minket, de az első fellépés után az, amikor így összebúgnak az ember háta mögött, meg ahogy lejövünk a színpadról, meg ahogy jönnek gratulálni az eredmények, akkor az első díjak, a nagy díjak. Egy fantasztikus érzés egy profi munkában részt venni. Igazándiból nekem ez csak itthon hiányzik, mert ezeket az élményeket mindig külföldön éljük át, itthon elég kevés részünk van benne. Számomra a tavalyi római verseny a legfrissebb siker, ami egy fantasztikus élmény volt minden kategóriában megnyerni az első díjat, plusz még a verseny nagy díját és a találónak a karai külön díjának is együttesen örültünk. Hát ez egy fantasztikus dolog volt, hogy ott az a díj eső, tanár úr csak mindig a leghátsó sorba szokott szerényen helyet foglalni, és csak jött előre, csak kapta az érmeket a nyakába, a végében 3-4 érem dolgot a nyakába, mind a két kezébe kupa volt. Ez egy fantasztikus élmény volt. Egy egészen más világba kerül akkor az ember, és ezt az élményt soha nem lehet elfelejteni. Tehát ezt, hogy együttesen teremtünk valamit. Ez egyszer egy közösségi élmény, mert amikor jól sikerül egy darab és hibátlan, akkor az egymásra nézünk a szólamokban, és mindenkinek látszik, hogy ilyen könyvbe lábadnak a szemei, és hogy hát érezzük azt, hogy ez fantasztikus volt, vagy nagyon jól sikerült. És ugyanakkor élmény egyénként is, hogy én egy ilyen produkcióban részt vehetek. És hát én magam részéről úgy gondolom, hogy egy fantasztikus dolog egy jobbárval érkezzen alatt énekelni, vagy egyáltalán őt látni munka közben, és vele aktívan együttműködni. Jó, köszönöm! Köszönöm figyelmüket, 2 hét múlva ismét jelentkezünk műsorunkkal, viszontlátásra!